A mai értelmetlen vitánál világosabb bizonyítéka nincs is annak, hogy önök a baloldalon, élén a Néppárttal be akarnak avatkozni a magyar választásokba. Már a látszatra sem adnak. Európa biztonságát is feláldoznák a kormánybuktatás reményében. Az unió biztonsága egységes és oszthatatlan. Nem lehet európai biztonságról beszélni, ha ideológiai alapon Magyarországot kizárják a SZÉF védelmi programból. A tagállamok védelmi képességeinek megerősítése közös európai érdek, a béke garanciája, nem ideológiai vitatárgya. Önök minden áron meg akarnak szabadulni a magyar kormánytól, mert nemet mond a brüsszeli diktátumokra, háború, migráció és Ukrajna ügyében. Saját embereiket akarják hatalomba segíteni, ahogy ezt többször el is mondták, akik majd beállnak a sorba. De van egy rossz hírem. Brüsszel